20 éves vagyok, és szeretnék modell lenni. A 2011-es Schwarzkopf Elite Model Look Presented by Glamour első castingjának helyszíne a Győr Plázában található Cinema City volt. Az Elite Model Look a világ legnagyobb modellkereső versenye, amelyet a világ 80 országában rendeznek meg. A verseny célja, hogy fiatal, szép és tehetséges lányokat találjanak meg, akikben megvan a lehetőség arra, hogy világsztárok lehessenek. A győri válogatásra is több helyes lány érkezett, akiknek a hosteszek levették a méreteiket, több fotó is készült róluk, majd kipróbálhatták a Schwarzkopf termékeit, és profi fodrászok segítettek tanácsot adni hajápolással és stílussal kapcsolatban. Mindehhez a Roventa biztosította a hajformázó eszközöket. Természetesen arra számítok, és az a vágyunk, és abban bízunk, hogy ugye az egész országos castingnak a végére legalább találunk 20 olyan lányt, aki potenciális arra, és lehetősége van arra, hogy nagyon sikeresen dolgozzon a divat és modell szakmában. Azért jöttem erre a versenyre, mert érdekel a modellkedés, tetszik a kifutón való szereplés, tetszenek a fotózások és a modellek is. Még nem voltam válogatáson és castingon sem. Voltam már körülbelül 2 hete egy ilyen válogatáson. Egy évvel ezelőtt voltam egy castingon, és akkor elkészítették a portfóliómat. Ott nem jártam sikerrel, úgyhogy gondoltam, eljövök még egyszer. Tavaly is voltam itt, meg van szerződésem egy cégnél. Jobban tetszik ez a válogatás, mint amin voltam már előző, kicsit komolyabb. Szeretném kipróbálni magam ebbe a szakmába, és szeretném a legtöbbet kihozni ebből, hogyha lehet. Szeretném magam viszont látni a magazinokban. Hát nyilván mindenki szereti, a szép képeket csinálnak róla. Tetszik az, hogy mindenki ráfigyel, és hogy szépnek érzem magam. Ha külföldön kapnék egy jobb munkalehetőséget, akkor valószínűleg elvállalnám. Hát igen, akkor az iskolát halasztanám, abba hagynám, és akkor elmennék külföldre. Ha valakit a hostess munka is érdekel a modellkedés mellett, akkor az Apple Partner ügynökség képviselőitől kaphatott információt az ilyen típusú munkákról. Én azt gondolom, hogy azért, mert valaki esetleg nem fotogén, ettől még rendkívül dekoratív lehet, van esélye dolgozni, csak mondjuk nem biztos, hogy ugyanolyan munkákat tud megkapni, vagy részt venni, vagy olyan ügynökségekkel tud dolgozni, akikkel mi állunk kapcsolatban. Az Elite Model Look válogatás következő helyszíne Szombathely lesz.